Tévesen a legtöbb ember azt gondolja, hogy mi is azokkal az árakkal dolgozunk, mint amit meg lehet találni a szállás és a repjegyfoglaló portálokon. Hatalmas tévedés. És azt hiszik sokan, hogy több évnyi tapasztalatot össze tudnak kattintani pár óra alatt a neten, és tökéletesen fognak választani. Szerintünk is mindenki valamiben tökéletes, de jobb, hogyha mindenki marad a saját kaptafánál, mert több évi tapasztalatunk van, és mi minden foglalásnál a legjobbat próbáljuk kihozni belőle. És a legfontosabb az energia. Sokan ezt elbagatelizálják, de az ember azért jön, hogy újra töltődjön. Ahelyett azt látjuk, hogy aki magának szervezi a nyaralásfoglalástól a végéig izgul, és fáradtabban megy haza, mint ahogy jött.